Sziasztok! Általában, amikor SSD-t teszteltünk, az azt jelentette, hogy valamilyen Kingston termék érkezett hozzánk, most viszont változott a helyzet, megkeresett minket az OCZ, és felajánlották tesztre valamelyik SSD-jüket. Első körben a Synapse Cache SSD-jüket fogom nektek bemutatni, ami nem is annyira a Winchester kiváltására, hanem mindinkább annak gyorsítására szolgál. Miről is van szó az OCZ Synapse Cache kapcsán? Egy 2,5 colos SSD tárolóról, ami első ránézésre tökéletesen ugyanúgy néz ki, mint bármelyik másik 2,5 colos SSD. Standard kis kulturált kék-fekete OCZ-s dobozban kapjuk, és jár hozzá a 3,5 colos beépítőkeret is. Azonban elkezdhetünk gyanakodni, hogy itt valami turpisság van a háttérben, különösen akkor, hogyha megnézzük a drive hátoldalát, ahol egy Dataplex license key olvasható. Itt találjuk a lényeget, ugyanis az SSD esetünkben tényleg nem arra való, hogy a Winchester helyére vagy olyan elsődleges rendszerpartíciónak tegyük be a drive-ot, hanem arra való, hogy felgyorsítsuk vele a rendszert. Hogy működik a dolog? A meglévő Winchester mellé, ami esetünkben egy 160 GB-os VD7002-es vinyó, de lehet akár egy 1 terás, 2 terás, bármilyen Winchester, bepattintjuk mellé ezt a Synapse Cache SSD-t, feltelepítjük mellé ezt az ominózus Dataplex programot, és innentől minden a háttérben történik. Az SSD-t a Windowsban lényegében nem is fogjuk látni, tehát nem jelenik meg külön meghajtóként, azonban ő a háttérben szorgosan végzi a dolgát, méghozzá nem csinál mást, mint a Winchesterről gyakran futtatott állományokat áttölti saját magára, és a második, harmadik, negyedik indítás után pedig már az SSD-ről töltenek be a leggyakrabban használt dolgaink, és nem a Winchesterről, így rengeteg időt spórolhatunk és drasztikusan növelhetjük a rendszer teljesítményét. Kiknek is készült az OCZ Synapse Cache SSD? Hát elsősorban nem azoknak, akik megengedhetnek maguknak egy 120 vagy 240 GB-os legújabb, leggyorsabb SandForce vezérlővel, vagy az OCZ saját Indilinx vezérlőjével szerelt Vertex 4-es SSD-t többek között, hanem azoknak, akik szeretnék a meglévő rendszerük megtartása mellett, illetve a meglévő Winchester megtartása mellett relatíve olcsóbban gyorsítani a rendszerüket. Hát ezzel az OCZ Synapse Cache-el, ami a 64 GB-os kivitelben 21 néhány ezer forintba kerül, most megadatik a lehetőség. Ennyit az elméletről, nézzük a gyakorlatot. Mindenek előtt a tesztkörnyezet, ami az ASRock 890 FX Deluxe 5-ös alaplapja, Radeon HD 7770-es videókártyával, FX 8120-as bulldozer processzorral, SpinQ hűtővel, Thermaltake Smart 730 wattos táppal, illetve 2x2 GB DDR3 memóriával áll föl. Tárolóból pedig akkor ugye 3 van nálunk, az egyik az OCZ Synapse Cache SSD-je, a másik a VD160 GB-os Winchester, a harmadik pedig egy 120 GB-os Kingston HyperX 3K SSD. Először a bootidőt fogjuk vizsgálni, másodszor egy 4 programból álló kis csomagot indítunk el, harmadszor pedig a Forma 1 2011 pályabetöltési idejét nézzük meg, és megvizsgáljuk, hogy önmagában a Winchesterről, a tisztán SSD-s rendszerről, valamint erről a hibrid Synapse Cache Winchester párosról mennyi idő alatt töltenek be a különböző alkalmazások. Talán senkinek nem meglepő, hogy önmagában a Winchesterről indított rendszer, valamint a 4 alkalmazás is valami gyötrelmesen és borzasztóan lassan töltődik be. Hát a Windowsnál különösen sok türelem kell ahhoz, hogy kivárjuk, mire végre csinálhatunk valamit, egyáltalán mire egy böngészőt indíthatunk. És bizony a programcsomagunk indítása, amiben van egy képszerkesztő, 2 böngésző, egy elég összetett Word dokumentum, valamint egy Full HD videó, igen lassan és időigényesen cammog be a Winchesterről a képernyőre, komoly türelem kell hozzá, hogy mindegyiket végigvárjuk. Ellenben, hogy a pusztán SSD-s rendszert használunk, ilyet azért már mutattunk nektek,
most ugye a Kingston HyperX 3K SSD-je segít nekünk, akkor minden villám gyors, a rendszerbetöltés is gyorsan megtörténik, illetve a mindenféle programokból összeállított kis csomagunk is meglehetősen gyorsan tölt be. Eddig azért túl nagy meglepetés nem ér minket, a Winchester lassú, az SSD meg gyors. Nézzük, mi történik, hogyha ötvözzük a két technológiát. Elsőre a Synapse Cache SSD-vel szerelt rendszer pontosan ugyanolyan lassan tölt be, mint ha csak Winchester-t használnánk, és ugyanez igaz a programok együttes indítására is, azonban nagyon érdekes, hogy második, harmadik és negyedik alkalommal folyamatosan gyorsul. A rendszer töltési ideje is jelentősen lecsökken, valamint a kis összeállításunk is egyre gyorsabban tölt be, vagyis az SSD, illetve ez a Synapse Cache SSD, ez folyamatosan tanul, hiszen minél többször indítjuk el ugyanazokat a dolgokat, azok ugye egyre nagyobb prioritást kapnak az SSD-ben, így ezek a gyakran használt állományok bemásolásra kerülnek ide a Synapse Cache-re, és aztán már innen tölti vissza őket a rendszer, és nem a Winchesterről, így jelentős időt spórolhatunk meg. Érdekes, hogy a Forma 1 2011 is milyen jól reagált a rendszer bővítésére, a Synapse Cache-es bővítésre. Lényegében az SSD-ről, a tisztán HyperX 3K SSD-ről történő betöltés, valamint a Synapse Cache-sel gyorsított Winchesteres betöltés pontosan ugyanannyi ideig tart, alig-alig látható közöttük eltérés. Nem került még szóba, hogy hogyan lehet beüzemelni a Synapse Cache-t, nagyon-nagyon egyszerű, rá kell pattintani egy szabad SATA végződésre, tápot kell neki adni, el kell indítani a rendszert, és a rendszer felügyeleti eszközök között a tárolás vezérlésnél ugye őt Master Boot Recordra kell állítani, ezek után pedig a saját szoftverével, az OCZ oldaláról letölthető Dataplex szoftverrel lehet konfigurálni, nem túl bonyolult a dolog, megkérdezi tőlünk a szoftver, hogy melyik a rendszer Winchesterünk, de egyébként ő meg is fogja mondani, hogy szerinte melyik az, és hogy mire szeretnénk gyorsítani, az nyilván a Synapse Cache SSD lesz. Nyomunk két továbbot, újraindítjuk a gépet, és innentől végig használható a felgyorsított számítógép. Összességében nekem tetszik a technológia, tetszik az ötlet, a szoftveres megvalósítás is hihetetlenül egyszerű és könnyen használható. Elsősorban azoknak lehet jó választás az OCZ Synapse Cache, akik a meglévő rendszerüket gyorsítani szeretnék, de nem akarnak jelentősen beruházni, nem akarnak újra telepíteni, illetve ami nagyon fontos, nem akarnak arra figyelgetni, hogy mennyi dolog van az SSD-n és mennyi a Winchesteren, és meg kell találni az optimális egyensúlyt a kettő között. Ha Synapse Cache SSD-t használunk, akkor erre nem kell figyelnünk, teljesen mindegy, hogy mennyi mindent pakolunk az asztalra, vagy teszünk a C-re, D-re, E-re. Amit sokszor nyitunk meg, az gyorsan fog nyílni az SSD-nek köszönhetően, amit meg ritkán használunk, az marad a Winchesteren. Első OCZ terméket bemutató videónk végéhez értünk, búcsúztatjuk a Synapse Cache SSD-t, azonban hamarosan újabb OCZ SSD-k érkeznek, úgyhogy újabb tesztekkel készülhetünk. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!